Kedvenc idézetem Exupérytől: ahhoz, hogy tisztán lássunk, néha elég megváltoztatni a nézőpontunkat. Nézzük mindjárt a Földet, mondjuk az űrből. Melyik a Föld jobb és bal oldala? Hogy tudjuk eldönteni? Ez mindig azon múlik, hogy hol állunk és merre nézünk, igaz? Önmagunkhoz viszonyítjuk. De ha megnézzük az embert, az embernek van jobb és bal oldala. A bal agyféltekéje főként gondolkodik, a jobb agyféltekével főként érez. De vajon megtehetjük-e, hogy az egyiket kiiktatjuk? Nem kellenek nekünk ezek az érzések minek? Elég nekünk a gondolkodás, ugye? Sokan gondolkodnak így. Kiderül, hogy nem megy. Érzések nélkül nem tudunk dönteni. És nagyon sok minden másra nem vagyunk képesek. Nem tudunk úgy élni, ha csak jobb, vagy csak bal oldalunk van. Mi a helyzet a politikai bal és jobb oldallal? Mi történik akkor, ha az egyiket megszüntetjük? Értelmét veszti a másik oldal, igaz? Mihez képest jobb, vagy mihez képest bal? Az a tapasztalat, hogy amikor az egyik politikai erő eltörölni akarja a másikat, az mindig azt jelenti, hogy mindenki mást el akar törölni. Azt jelenti, hogy egyedül akarja birtokolni a hatalmat, és persze a javakat is. Ez nem jobboldaliság, ez kizárólagos hatalomra törekvés, populista demagógia ködébe burkolva. Megzavarodott politikai világunkban a MoMA azért jött létre csaknem egy éve, hogy világossá tegyük a valódi európai értelemben vett jobb-közép konzervatív értékeket. Nem a napi politikai haszonlesés érdekében alakítottuk meg ezt a pártot, hanem hosszú távon szeretnénk korszerű, jobb-közép értékek reflektorával bevilágítani ebbe a zavaros ködbe. A MoMA nemzeti és európai egyszerre. Igen, ez lehetséges, mert közösek az értékeink. Az Európai Unión belül tudjuk a legjobban képviselni nemzeti értékeinket és a jövőnket. A MoMA piacpárti, mert azt akarja, hogy a tisztességes verseny mutassa meg, hogy mi a siker, és ne a hatalom birtokosai. A MoMA demokrata, mert ahol nincs szilárd jogrend, ott vagy diktatúra, vagy anarchia uralkodik. Mostanában leginkább önkényes anarchia. Az ember, aki kezdeményezte az új párt létrehozását, ezeket az értékeket vallja. Ha baloldali kormányban, akkor ott. Ha baloldallal szemben, akkor úgy. Szilárd álláspontja van, még ha körülötte forog is a pávatánc. Képes arra, hogy más nézőpontból is lássa a helyzetünket, más nézőpontból lássa a világot. 10 nyelvet használ, 5 nyelven beszél, az Európai Parlamentben is. Legalább 25 országban volt tanácsadó, 3 egyetemen, 2 országban, 3 nyelven tanít, ma is. Ő nem a mai kormánypolitikus prototípusa. Ő más. Ő Bokros Lajos. A szárdeszi egyház angyalának ezt írd. Ezt mondja az, aki az Isten 7 lelke és a 7 csillag. Tudok tetteidről. Tudom, hogy élőnek neveznek, pedig halott vagy. Ébredj fel és erősítsd meg a többieket, akik halálukon vannak. Tetteiket nem találom Isten előtt teljeseknek. Emlékszel, hogyan kaptad és hallottad, tarts ki mellette, és térj meg. Ha nem vigyázol, úgy érkezem, mint a tolvaj, és nem tudod, melyik órában leplek meg. De vannak néhányan Szárdeszban, akik nem szennyezték be a ruhájukat. Ezek fehér ruhában fognak járni velem, mert méltók rá.
A győztest fehér ruhába öltöztetik. Nevét nem törlöm ki az élet könyvéből, hanem megvallom majd atyám és angyalai előtt. Akinek van füle, hallja meg, mit mond a lélek az egyházaknak. Ezek Jézus Krisztus szavai a Bibliából, Jelenések könyve, 3. vers, 1-től 6. bekezdésig. Hölgyeim és uraim, tisztelettel köszöntöm Önöket a Modern Magyarország Mozgalom rendezvényén. Köszöntöm az ATV nézőit és a Klubrádió hallgatóit. Külön kiemelten köszöntöm magát az ATV-t és a Klubrádiót, amely hajlandó nekünk segíteni abban, hogy áttörjük a körénk épített kommunikációs karantént. Ez a karantén ugyanis része annak a kormányzati kísérletnek, ami a sajtószabadság elpusztítására irányul. Nézzünk szét egy picit hazánk történelmében. Mária Terézia annak idején fölállította a könyvrendőrséget. Ferenc császár 1803-ban Bécsben recenzúráló bizottságot állított föl. 2500 könyvet betiltottak, főleg azokat, amelyek 1791, tehát a jakobinus diktatúra előtt íródtak. Metternich herceg és Bach külügyminiszter büszkén és erőteljesen gyakorolták a cenzúrát. Acél György is. De van egy nagy különbség a mai helyzethez képest. Ma a közszolgálati televízió és egyes magáncsatornák székházában ott ül egy ember, aki átnézi a felolvasandó híreket. Ő nem cenzor, de hogy is az. A cég fizeti. De ha nem tetszik neki valami, akkor kihúzza. Ha valami tetszik neki, akkor beleteszi. A kormány tagadja, hogy lenne cenzúra. Mária Terézia, Ferenc császár, Metternich herceg, Bach belügyminiszter és Acél György nem tagadták. Ők becsületesek voltak. Mit mondott Jézus? Tudok tetteidről. Tudom, hogy élőnek neveznek, pedig halott vagy. Ez a fajta becstelenség áthatja a magyar gazdaságpolitikát is. Azt mondja a kormány, jobban teljesít Magyarország. Egyre jobban. 8-1-re jobban, ahogy a hollandoktól kikaptunk. Kedves rádióhallgatók kedvére el kell mondanom, hogy mit látunk ezen az ábrán. Minden ábrán, amit most levetítek, összesen csak 4 ilyen ábra lesz. Magyarországot összehasonlítom a 3 visegrádi országgal és a 3 balti köztársasággal. Az első az államadósságot mutatja. 1995-ben 80% fölött volt a magyar államadósság a bruttó hazai termékhez viszonyítva. Ezzel már akkor is aranyérmesek voltunk eme 7 köztársaság versenyében. Majd valamilyen oknál fogva, valamilyen rossz emlékű stabilizációs intézkedés csomag eredményeképpen ez az államadósság lejött, de nem úgy, hogy visszafizettük, hanem volt Magyarországon 5 évig, ma már aranykorinak tűnő, fenntartható, egyensúlyőrző, exportvezérelt és beruházások által fűtött gazdasági növekedés. 2001-ben a magyar államadósság mindössze 53% volt. Azóta ismét növekedésnek indult, és szépen, okosan meghízott ismét a 80%-os szintre. Azt mondja a kormány, hogy jobban teljesítünk, mint bármikor.
Ez a második ábra is nagyon érdekes, a kedves rádióhallgatók kedvéért mondom el. Lengyelországban 35%-kal növekedett 9 év alatt a bruttó hazai termék, Szlovákiában 33%-kal, Litvániában 20%-kal, és a többi országban is pozitív értéket figyelhetünk meg. Magyarország ott van a sor végén, -2%-kal. 9 éve nem tudtuk behozni azt, amit 2005-ben megtermeltünk. Ez nagyon lényeges, mert nem csak a mai kormány felelősségét villantja föl, hanem a megelőző kormányok felelősségét is. Miért nincs növekedés Magyarországon? Sok oka van ennek. Az egyik legfontosabb nyilván a beruházások ügye. Észtországban jelen pillanatban 27%-os a beruházási ráta, Lettországban majdnem 26%, Csehországban is meghaladja ez a 22%-ot, míg Magyarországon nem éri el a 17%-ot. Ez a beruházási mennyiség, ez nem elegendő az elhasználódott tőkejavak pótlására sem. Ez azt jelenti, hogy nem csoda, hogy leszakad az ország, mert nincsenek beruházások. 20 év mérlege, ez az utolsó ábra, amit szeretnék fölmutatni. 93-ban, azaz alig több mint 20 évvel ezelőtt Magyarország eme 7 ország összehasonlításában a második leggazdagabb országnak számított az egyfőre jutó nemzeti jövedelem tekintetében. 2015-re a Nemzetközi Valutaalap előrejelzése szerint utolsók leszünk. Óriási teljesítmény. Hogy mondta Jézus? Tudok tetteidről. Tudom, hogy élőnek neveznek, pedig halott vagy. Nem akarom sokáig fokozni a gazdasággal kapcsolatos nézeteket, hiszen mindenki ismeri. Egy gazdaságpolitikának nem csak észszerűnek, szakszerűnek, hanem becsületesnek is kell lenni. Mert a bizalmon alapul. A piacgazdaságban, a parancsgazdaságtól eltérően az számít, hogy a kormány üzeneteire a gazdaság és a társadalom autonóm szereplői mivel válaszolnak? Befektetéssel vagy kifektetéssel? Munkahelyteremtéssel vagy munkahelyek elpusztításával? Adófizetéssel vagy adóelkerüléssel? Becsületes gazdaságpolitika nélkül nincsen föllendülés. A nyugdíjrendszert elsőként igyekezett antireformokkal szétverni a jelenlegi kormány, azt állítva, hogy megvédi a nyugdíjakat. Sikerült. Ma már ott tart az ország, hogy lábbal tiporták a magántulajdon szentségét, az ország öregszik, a népesség fogy, megindult a kivándorlás. 2030-ra lehet, hogy egy járulékfizető dolgozóra már egy nyugdíjas fog jutni. Ez azt jelenti, hogy átlagban mindannyiunknak, nekem már nem, mert én akkor már nyugdíjas leszek, annyi járulékot kellene fizetni, hogy abból egy nyugdíjas tisztességesen megélhessen. Nem megvédték a nyugdíjakat, elkótyavetyélték. Láttuk, még az államadósság sem csökkent a felhasználás eredményeképpen. Mit mondott Jézus Krisztus? Tudok tetteidről. Tudom, hogy élőnek neveznek, pedig halott vagy. Magyarországnak a legfontosabb feladata, ha úgy tetszik, küldetése ma az, hogy az elit
a társadalmat vezető politikai osztály visszaszerezze a nép előtt a becsületét, ami által vissza tudja adni a magyar nemzetnek a maga méltóságát. A Modern Magyarország Mozgalom nemzeti elkötelezettségű párt, európai ihletésű programmal. Mi azt gondoljuk, hogy akkor lehet visszaszerezni ezt a becsületet, hogyha észszerű, szakszerű, stabil, kiszámítható és a korrupciótól lehető legnagyobb mértékben megtisztított gazdaság, társadalom és szociális politikát vezetünk be. De a baj még ennél is nagyobb. A 2010 óta uralmon lévő kormány nem csak a gazdaságpolitikát tette szakszerűtlenné, észterűtlenné és becstelenné, hanem szétverte az alkotmányos jogállamot. Erről hosszan nem kívánok beszélni, mert két kitűnő előadónk, Vörös Imre alkotmánybíró és Kajdi József kormányhivatali államtitkár fognak erről beszélni. De azért említem, hogy lássuk, a feladat kettős. Nem egyszerűen helyre kell billenteni az idő kizökkent kerekét, nem egyszerűen észszerű gazdaságpolitikára van szükség, hanem az alkotmányos jogállam újjáépítésére. Na ezért van szükség a demokratikus erők összefogására. Örömmel jelentem a tisztelt közönségnek, hogy a korábbi kísérletek a Modern Magyarország Mozgalom politikai karanténba zárására nem sikerültek. Nem csak kommunikációs karantén van, politikai karantén is elképzelhető. Ma nyitottságot tapasztalunk a baloldali összefogás demokratikus pártjai részéről a tekintetben, hogy fogadják el egy konzervatív jobbközép, európai ihletésű és nemzeti elkötelezettségű párt támogatását úgy is, hogy nem kérünk érte cserébe semmit. Mit kérünk? Nem pozíciókat, nem helyeket, hanem egyet. Nyilvános garanciákat, biztosítékot, elkötelezettséget arra, hogyha hatalomra jut egy baloldali kormány, helyreállítja az alkotmányos jogállamot. Ez a legfontosabb. Alkotmányos jogállam és demokrácia, sajtószabadság, lelkiismereti és vallásszabadság nélkül nincsen egészséges társadalom, politikai verseny nélkül nincs gazdasági verseny, mindenható állam mellett nincs piaci verseny, nincs vállalkozói szabadság, szabad kereskedelem. A kettő a legszorosabban összefügg egymással. Tehát helyre kell állítani, ha úgy tetszik, a felépítményben a fékek és az egyensúlyok rendszerét, miáltal megerősödik a gazdasági alapban is az önálló, munkájára és teljesítményére büszke polgár. Ezt kell ma a népszavazás, az április 6-i népszavazás középpontjába állítani. A Modern Magyarország Mozgalom volt az első, amelyik kimondta, hogy a következő magyarországi parlamenti választás népszavazás lesz, amely arról fog szólni, hogy akarjuk-e még tovább 4 évig a Fidesz pusztítását, mind az alkotmányi, jogi, politikai, mind pedig a gazdasági, társadalmi és szociális területeken. Ha ezt megértjük, akkor jó szívvel minden konzervatív,
európai értelemben vett jobb-közép beállítottságú, nemzeti érzelmű, magyar és Magyarországon élő nem magyar nemzetiségű polgár is támogathatja azt az összefogást, amelyik legalább garanciát vállal az alkotmányos jogállam helyreállítására. Örömmel jelentem be a tisztelt közönségnek, hogy végre megindultak a tárgyalások. A három baloldali párt hosszas gondolkodás és habozás után, de úgy döntött, hogy elfogadja a feléje kinyújtott becsületes és önzetlen kezet. Ennek a tárgyalás sorozatnak az eredményeképpen reméljük, hogy hamarosan alá tudunk írni egy úgynevezett alkotmányos megállapodást, aminek keretében, ha a baloldali összefogás pártjai vállalják, hogy helyreállítják az alkotmányos jogállamot, és ezen belül különösen vállalják azt, hogy a lehető legrövidebb időn belül megalkotnak egy olyan új választási törvényt, amely többé nem kényszeríti az egymástól eltérő értékrenddel, filozófiával, világnézettel, netán programmal rendelkező pártokat arra, hogy koalíciót kössenek egymással kényszerűségből, hanem lehetővé teszi a kétfordulós arányos választásokat, ahol minden párt, így a Modern Magyarország mozgalom is a saját értékrendje, világnézete, filozófiája és programja alapján méretheti meg magát. Tehát nem szokványos választás lesz most, hölgyek, urak, hanem népszavazás azért, hogy lehessen Magyarországon majd a jövőben újra normális, unalmas, kormányt váltó választás. A Modern Magyarország mozgalom hajlandó kívülről támogatni a baloldali összefogás pártjait, ha ők ezekre a programpontokra, amiket elmondtam, vállalkoznak becsülettel, úgy, hogy ez számon is kérhető rajtuk. Miért? Még egy mondatot kellett volna várni a tapssal. Mert a Modern Magyarország mozgalomnak az a filozófiája, hogy a haza minden előtt. Köszönöm a figyelmet!